Vitátkártya. Sziasztok! Ebben a videóban focis kártyát fogunk kibontani, ez ilyen, nem tudom milyen, egy doboz. Fogod, Ervin, légy szíves a kamerát? Persze. Na. De ezt hallottak. És én kibontom, és kit érdekel? Na, és én ki is fogom bontani. Azon nyomban. Ha bele kártya is, ezt látom. Sima kártya. Na, nézzük. Ja, limited! Limitedek. És vannak nagy limited. Szoboszlai Dominik. És Erling Haaland. Mi van? És ez meg Lautaro Martinez. Oszta, mekkora. Nézzétek, 3 csomag. Na, bontok egyet. Nézzük. Na, akkor 3-2-1 mehet. Szoboszlai ez is. Bro, hány Szoboszlait nyitok? Persze nekem is volt egy célja, nem a Tinderklászomban. Még egy. Oszta. Milyen jókat nyitok azért. Ez is jó. Ez legend. Azon ráírva. Még van egy csomag. És azért nagy nyitások vannak azért itt. Azért Szobon limitedet kinyitni. Ez Endrik. Rából. Ez Barszás, ez nem olyan jó. Morata. És nem fogok mindenkit bemutatni. És ez is egy Endrik. Hát. Halljátok. Na, köszönjük szépen, megnéztétek ezt a videót, és iratkozzatok fel. Sziasztok!